Sziasztok! Rajzoljunk együtt nyuszit! Kezdjük egy ívelt vonallal, majd folytassuk erre még egyel. Ennek a vonalnak a végébe rajzoljuk meg az egyik fülét. Majd innen egy ívelt vonalat húzunk lefelé. Folytassuk a rajzunkat a teste megrajzolásával. Ide kerül az egyik lába, és ezt a részt összekötjük, majd megrajzoljuk a farkát. Rajzoljuk meg az orrát, a száját és a szemeit. Végül rajzoljuk meg a másik fülét is. Színezzük ki! Elkészültünk! Ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Rajzoljunk együtt legközelebb is! Sziasztok!